Mesélted egyszer, hogy majdnem megtanultál valamelyik indián nyelvet is. Nem tanultam, Végül nem. kellett volna, hogy megtanuljam. Sok mindenféle tervem volt. Ott az indiánoknak csinálni. Például akartam nekik Igen, antenna, vagy hát ilyen paraboida, hogy az oda vetített oda a megy a napfény, összejön a fókuszba. Igen, felforralja a vizet, és fölmegy. Nem volt elég idő volt, hogy ezt csinálni. Talán láttad azt a kis hajót a Sandromban. Igen, igen. Szekrénynek a tetején. Annak a főnek a ajándéka. Indián főnöknek az ajándéka. Ez gyönyörű hajó, nagyon szép, én láttam. Hogyan? Nagyon szép hajó, Igen. gyönyörű. Ők csinálták, persze, ott nincsen gyár, hogy lehessen gyártani, csak a kezék vannak. Nagyon sok fele jártál, mindenfelé emlékszem, mesélted a Pápua új-guineai élményeidet például, hogy harcoltak egymással a sátor előtt, vagy hogy volt. Hogyha megtudják, hogy miért vagyok ott, akkor minden rendben van, mert akkor nem bántanak. Igen. Mert látják, hogy ilyen jó dolgokat csinálnak a gyerekeknek, Igen. tehát akkor engem nem fognak megenni. Igen. Egyik minisztert megettek. Úristen. Mérgesek voltak rá, vagy csak úgy? Mérgesek voltak rá, mert egyszer elütött egy gyereket a kocsijával. És erre visszament borocsátot kérni, és megbeszélni az egész dolgot, de ők úgy csinálták, hogy ők megeszik. Nem bocsátottak meg. Nem bocsátottak meg. Azt nem tudták valahogy kivenni, hogy miért van az a miniszter otthon, ugye? Igen. De azt látták, hogy miért vagyok otthon. Igen. Mert Igen. mindjárt a gyerekek tudtak Játszani. olyan dolgokat, amiket előtt nem tudtak. Ez most látni való volt, hogy tanulnak. Ugye? Ez volt az egyik legérdekesebb dolog, amit tapasztaltam veled, hogy akárhol bementél egy osztályba, a világ bármely részén, a gyerekek rögtön elkezdtek vele játszani. Igen. Nem volt probléma Nem kapcsolatot volt probléma. találni a gyerekekkel. Új-Guineában, minden. Brazíliában. Magyarországon is. Szegeden voltál ott a gyerekekkel például a tanárképzőn. Igen. A tanár tudja a választ, csak mondja a gyerek úgy, hogy a tanár mondja, hogy mondja. Igen. De többféle válasz létezik. A kérdésekre. Többféle válasz létezik. Ezt Új-Guineában nagyon meg voltak lepődve. Hogy emlékszem, mikor tettem fel egy feladatot a blokkokkal, és az egyik gyerek felvett egy blokkot, és mondta, igen, és mondtam, igen, ez rendben van, ez így van. Aztán megint megcsináltam, egy másik gyerek felvett egy másik blokkot, és erre is azt mondtam, hogy jó. El voltak ámulva. Hát hagyják, hogy ez is jó, meg az is jó. Hát ez lehetetlen. A válasz ez volt. Most a válasz ez. Mi változott? És nem tudták megérteni, hogy nem úgy kell csinálni. Erre a kérdésre ez a válasz, hanem ki kell gondolni. Hogy mik lehetnek a válaszok. Sok sikerem volt, mert az egész világban arányban nagyon kevesen értették meg, hogy mit akartam csinálni. Igen. De a gyerekek A megértették. gyerekek mind megértik. Igen. Csak az a baj, hogy a gyerekeket a tanítók tanítják.
Én emlékszem rá, hogy csináltál nekünk ilyen számítógépet, amiben számoltunk 3-as számrendszerbe, és akkor mindenki emelgette a karját, és mentünk ki oda, hogy ki lesz a számítógépnek, melyik eleme, az 1-es leszel, vagy a 3-as, vagy a 9-es. Ez a játék, ez egy nagyon jó ötlet volt, hogy játékkal kell tanulni. Nem sok tanár gondolta így, hogy a játék az ilyen fontos dolog. Azt mondják, vagy játszik a gyerek, vagy tanul. A játéknak nincsen olyan nagy havas nívója Igen. az értelmezésnek. Ha most játszok, vagy most dolgozok, Igen. vagy egyik, vagy a a másik. másik. Hát az az igazi, amikor játékosan lehet tanulni. Magyarországon mennyire sikerült ez az átmenet. Hát kevéssé, azt kell, hogy mondjam, kevéssé. Ma is Még keveset talán játszanak. jobban, mint más országokban. Valamivel, tehát annyival, hogy a könyveid azok hozzáférhetők, 1, 2, 3 hozzáférhető magyarul, és akkor van, aki használja. Okay, well, hopefully they'll just, know we can just turn on. Igen. Olaszországban nagyon sokan használják. Igen, mert a tankönyveket is Igen, csináltál. és csináltam tankönyveket. És minden 4 évben, ugye 4 éves tanrend. És a 4. év végén meg kell csinálni egy új rendszert. Mert különben azt mondják, hogy a tanítók, na hát ez már régi, ezt nem kell, most már új kell. És mikor a régi olyan jó volt, akkor némely tanító mégis a régit akarta. Igen. És ahelyett, hogy nem vette meg a új könyveket, hanem fotokopiázta A régi. a régi. Az új nem biztos, hogy jobb, csak azért megint. Hanem a saját pénzük. Igen. Ugye, ők inkább elköltötték a saját pénzüket, mint hogy ilyen szamár könyveket vegyenek neki. Mit jelentett neked a játék tulajdonképpen? Mikor gondoltad azt, hogy ez egy jó játék, amit csináltál? Mitől lett valami jó játék? Ha tetszik a gyereknek, az az igazi kritérium. Ja, odaadtad neki, és ha foglalkozott vele magától is. Igen, hát mint például, hogy Adelaide-ben, amikor először elmentünk az iskolába, nekem odaadta az igazgató azt az osztályt, ahol nem tudott senki semmit. Azt mondja, csinálsz itt, amit akarsz. Mert ezeknek az intelligencia tesztből olyan keveset kaptak, hogy biztos nem fognak soha semmit se tanulni. Tehát akkor te csinálsz, amit akarsz velük. Kárt nem okozhatsz. Igen, kárt nem akarsz. First morning he was Hát furloughed. erre Opposite, so his head was in shot. kitettem egy csomó multi-base blokkot a földre, aztán a körszökök mindjárt királyztak építkezni, kis várakat, aztán bajok lesznek az ablakoknak megcsinálásában. Hogyan lehet egy ablakot csinálni, hogy ne elessen le? Valahogy a tetejét, az alját, a szélét, valahogy úgy kell megcsinálni. És ahhoz meg kellett számolni, hogy hány ilyen, milyen hosszú ez volt, milyen hosszú az volt, és így tovább. Hát egy pár hétig így dolgoztak, és egymással és keresték egymás ellen is, vagy That looks like Kool-Aid. Versenyeztek talán. versenyeztek maguk között. You would not serve És, Kool-Aid to somebody, I'm sure. Or would you? No. Próbáltak, na, én adok neked ennyi fát, te ugyanannyi fát adsz nekem, de másféleképpen összeadva. És ezt megtanultál, hogy hogyan kell egy 3-dimenziós dolgot, 2-dimenziós
tárgyakkal kicserélni. Uh-huh. Aztán valami hét múlva, pár hét múlva eljött az igazgató megnézni, hogy mit csinálok ezekkel a gyerekekkel. És azt mondja, hát ezek csak játszanak itt a földön, vagy a játékokkal. Miért? Azt hittem, hogy matematikát fognak tanulni. Csak tanulnak valami matematikát. Azt mondom, miért nem ír le a táblára egy feladatot, egy összeadó feladatot, mint Pine Quails és ilyenekben, ennyi kiló, ennyi fél kiló, ennyi nem megy, az ausztrál Mértékegységekben. És ezt kellett adni. Aztán a gyerek azt mondja, ha megmondod nekem, hány ounce van egy poundba, és hány pound van egy kotel, vagy a country következő. Nem tudom magyarul, hogy hívják, de a nagyobb egység. Azt mondja, jó, akkor megmondom. És ezt megmondta neki. És a gyerek megmondta a választ a kérdésnek, semmit se írt le a táblán, mind a fejébe költött neki. Fejébe kiszámította, mert úgy látta a fejében, mint ahogy dolgozott a kockákkal, ugye? És erre az igazgató azt mondja, na, hát ez a gyerek soha se tudta volna ezt csinálni. Azt mondja, talán eljön még egy pár szerszor az iskolába. Érdemes volt, ha itt foglalkozzál velük. Tehát így kellett megmutatni. Igen. Hogy nem csak játék, hanem a játék során komoly dolgokat valamit tanultak. mégis megtanul. Igen. Nagyon szép történet, ez gyönyörű történet. Nagyon szép. My University of Page is going to give you an honorary doctorate for your work in mathematics education. That's wonderful. Yes. Do I have to go there to pick it up? You are very welcome if you are coming. But If you feel like... yeah, I think Isn't that sweet? yeah, it took some time until I could arrange it, but now it's You said 20 years? it's more than that. I already tried to do it in second, but that was something. When you were there? 80 some, yeah, now it's in Pages at my university. Yes. And finally Finally they decided they would like to do it. it takes them time to recognize things. Mi vitt rá arra, hogy ilyen játékokat készíts a gyerekeknek? Valószínűleg az, hogy a gyerekek úgy utálták a matematikát. És nekem mindig egy játékos dolog volt, gyerekkoromtól fogva. És ezért gondoltam, hogy nem volna jó az egész matematikát játékká tenni. És úgy is lett. A gyerekek gondolom örültek nekik, de mit szóltak a komoly matematika tanárok, hogy te játszani akarsz matematika órán? Először nem vették nagyon komolyan, de mikor látták, hogy valamit azért mégis tanulnak, akkor belátták, hogy ez egy jó dolog. Mit jelent neked az, hogy a gyerekek tanulnak matematikát? Mert ugye a matematika tanárok közül sokan azt gondolják, hogy ha megtanulja a gyerek, hogy A négyzet, meg B négyzet, vagy C négyzet, akkor matematikát tanult. Szerinted mit jelent az, hogy matematikát tanulni? Ez a legnehezebb kérdés, ugye, hogy mi az, hogy tanulni egyáltalán. Igen. A matematika az minden esetre absztrakt, és ezért valahogy meg kell tanulni, absztrahálni, ugye? Elvont Gondolkodást. meg kell tanulni. Én szerintem
ez a matematikának egyik célja, Uh-huh. hogy legyen olyan gondolkodás, ami nem éppen attól függ, amiről most éppen beszélgetünk, hanem ami teljesen általános. Uh-huh. Tehát az abstrakció, vagyis kivonni, hogy mi a közös a dolgokban, Igen. és az általánosítás, ez talán a két legfontosabb fogalom. Igen. Ha meg tudjuk tanítani a gyerekeket elvonni, abstrahálni és általánosítani, hát akkor nagyon jó szolgálatot teszünk neki az életre. Uh-huh. Ez a matematika tanulás nem egyszerű, azt jelenti, hogy megtanulok számolni. Hát akkor mindesetre nem. És mindesetre, amit mostanában még matematika tanulásnak hívnak, az nem igazából matematika tanulás. Ilyen, ezen a definíciónak az alapján, ugye? Uh-huh. Néha trükköket tanítanak a gyerekeknek. Meg kell tanulni, hogy ha ezt mondja a tanár, akkor ezt mondani kell tanulni. Uh-huh. Hát minden kérdésnek van egy megoldása, egy száma, hogyha ezt kérdezik, ezt kell mondani. Uh-huh. Azt kérdezik, azt kell mondani. Ha ezt megtanulja, akkor jól levizsgázik, és mindig fogja hinni, hogy most nagyon tudja a matematikát. Uh-huh. De valószínűleg egyetem részét a matematikát se tudja. Igen. Csak tud válaszolni ezekre a kérdésekre, amire megtanult éppen, hogy hol válaszolni, ahogy ez a könyvben be van írva. Ez nem matematika, ez veszteség. Igen. A játék és a munka, az hogy viszonylik a te szemedben? Mert tanárok néha azt mondják, hogy hát ezek a gyerekek csak játszanak, nem tanulnak meg dolgozni. Meg kellene kérdezni a tanárt, hogy mit jelent az, hogy dolgozni. Ugye, magyarul, a magyar szó dolgozni, dologból jön, ugye? Igen, Hogy a dolgokkal elválni. igen, igen. De ha az ember dolgozik, akkor tud mit csinálni, milyenféle dolgokkal. Valamiből valamit előállítani. Igaz. És hogy ez játékosan vagy nem játékosan történik, Uh-huh. az nem igazából nem érdemes fel se tenni, mert lehet gondolkodni, tanulni, játékosan vagy nem játékosan is. De mindez sokkal kellemesebb, ha játékosan. Játékosan. És persze dolgozni is kellemesebb, ha játékosan csinálja az ember. Igen. A matematika mire jó tulajdonképpen az életben? Mi az, hogy matematika, ugye? A matematika az, hogy el tudok számolni, hogy el tudok osztani egy sok összeget, és meg tudom a százalékot csinálni a bankban, hogy mennyit kerestem, és így tovább. Ez a matematika. Hát, az valamilyen matematikához hozzá van kötve, de abból következik, matematikai igazságokból következik, hogy ezeket a számolásokat csinálni. De nem jelenti azt, hogy én tudom, hogy mire van ez alapítva. Igen. Tehát én meg tudom csinálni a végét a folyamatnak, Igen. ez a vége, de az egész folyamatot, az absztrahálást nem tudtam meg. Igen. Tehát valami más olyan helyzet jön elő, ahol ugyanazokat a dolgokat kell összetenni, nem fogom tudni megcsinálni. Nem fog rájönni, aha, ez valami hasonló. Mert nem úgy tanultam. Igen. Igen.
valószínűleg igaz az, hogy ezeket az egyszerű számolási feladatokat átveszi tőlünk a számológép, a számítógép, de gondolkodni nem tud helyettünk. Az igaz. Nem tudom, hogy tudom, vagy nem. Számológépnek kellene egy öntudatának lenni, nekünk megmondja. Hogy ő tud-e gondolkodni. De minden esetre nekem tudnom kell gondolkodni ahhoz, hogy tudjam, hogy most kivonásra vagy összeadásra van éppen szükség. Azt nem fogja tudni. Igen. De ha beadom neki, hogy mit kell csinálni, Akkor megteszi. akkor megteszi mindent, és mint egy rabszolga. Igen, igen. Én úgy gondolom, hogy mindig csodáltam azt, hogy amikor gyerekekhez beléptél Olaszországban, vagy Spanyolországban, vagy Magyarországon, akkor 10 perc alatt megtaláltad velük a kapcsolatot. Hogy lehet az, hogy a tanárok körében mégsem terjed olyan nagyon ez a fajta gondolkodásmód? Igen, én próbáltam úgy feladni a feladatokat, hogy az érdekes legyen. Hogy őket izgassa, ja tényleg, hát mi van itt? Ugye? Mindjárt már kérdeznek, hogy vajon mi van itt, akkor már jól vagyunk, mint talán. De ha a gyerek nem kérdez semmit, hanem csak válaszol, és azt, amit akarok, hogy mondja, akkor igazából nem tanul semmit feladatot. Igen. Ami az én fejemben volt, az talán az, hogy nem lehet az, hogy túl sokat feltételezel a felnőttekről. Tehát a gyerekekkel mindig megtaláltad a nyelvet, a felnőttek meg talán nem annyira kérdeznek. És itt talán feltételezted róluk, hogy értik azt, amiről szó van, miközben nem biztos, hogy értették. Úgyhogy mondjuk a felnőttek butábbak, mint a gyerekek. Hát igen, talán így is lehet mondani. Ezt gondolom, ez lehet az egyik oka annak, hogy tanárokkal nehezebb boldogulni, mint gyerekekkel. A gyerek az hogy mondjam, Hajlékonyabb, flexibilisebb a gondolkodása, mint a gyerekek. Nem olyan merev, mint a felnőtteké. felnőttek már nem elég hajlékonyak, és olyan valamit kérdezek tőlük, amire nincsen beállítva, akkor vagy egyszerűen nem akar tovább menni, vagy valami hülyeség. Igen. A gyerek, amikor találkozik egy problémával, akkor többnyire igyekszik megoldani, tehát érdekli. A felnőtt találkozik egy problémával, gyakran visszahúzódik. Igen, valószínűleg nem akarja megmutatni a butaságát. Igen. Szerinted mit lehetne tenni, hogy jobban elterjedjen ez a fajta játékos matematika tanulás? Én csodálattal látom, hogy például Új-Zélandban micsoda érdeklődéssel fordulnak a te gondolataid felé. Hogyan lehetne elérni, hogy a világon másutt, de különösen Magyarországon hasonló eredményt érjünk el? Talán kellene megszervezni ilyen nem előadásokat, hanem Ilyen munkacsoportokat, ahol dolgoznak a tanárok a feladatokkal. mondjuk legalább 3-4 hétig, és otthon belevinni őket arra, hogy mi az, hogy egy feladat, és mi az, hogy ennek nekiállni, és hogyan lehet az annyira érdekes, és sokkal érdekesebb, mint ilyen gyakorolni ilyen Unalmas, egyszerű dolgokat, a végtelenségig gyakorolni, vagy előadást hallgatni. Egyszerre benne vannak ennek a
ilyenféle szituációnak nem fogok. Ja, ha csinálják, akkor jobban megtanulják Igen. ezeket a dolgokat. Zeni, hát végül, az interjú végére, ha újra kezdenéd, mit csinálnál másképp? Mit csinálnak? Ha újra kezdenéd az életet, mit csinálnál másképp? Ja, én valószínűleg csinálnám azt a matematika tanításnak a megújítását, de én belevinném a zenét és a táncot és a versnyírás Írás. és dolgokat. Hogy mindezeket együtt kellene tanulni. Na, én azt csinálom. A módszerrel, amit kitalált, azzal 100% sikere van mindenkit megtanítani, írni és olvasni. Tényleg, ez Eszter Pilar Grossi. Brazíliában ez nagyon fontos, hogy nagyon sok az írás De hát a tudatlan. brazíliai, a portugál sokkal könnyebb írni és olvasni, mint az angolt. Tehát ugyanazt a dolgot nem lehetne talán Angliában megcsinálni. Lehet, hogy van benne Meg kéne próbálni. Ja, megpróbálhatjuk fölvenni a kapcsolatot az Eszter Grossival Brazíliában. Igen. Még mindig Porto Alegre-be éli, Még mindig Porto Alegre-ben. de most már meg is van választva, mint egy Member of Parliament. Tényleg? Ja, az Képviselő. képviselő. Igen. Kiről tudunk még a Sherbrooke időkben? Kan. Bernard Kahn, mi lett vele? Franciaországban van? Én egyszer, mikor visszajöttünk Olaszországból, kocsival, és megálltunk egy helyen, hogy kicsit ebédeljünk, ugye? Igen. És ki nem jött hozzánk, mint Kahn, Bernard Kahn. az ő kocsijában. Micsoda véletlenek, igen. Igen, Ő nagyon jó matematikus volt. igen, ő jó. De volt egy másik Bernard, a Bernard Ero. Az igen, azt hiszem még mindig ott van. Ő még mindig Sherbrooke-ban van, vagy Hát legalábbis egy pár évvel vett még ott. még ott? Nem is tudom, hogy a Brunner az még él, Nem, már is. meghalt. Hát a 60-as, 70-es években ez minden mozgott. Szerinted hova tűnt ez a matematika tanítási forradalom, vagy az, ami minden mozgott, pesgett abban az időben, és most valahogy nincsen. Azt mondják angolul, nem volt politically correct. De mi nem volt politically correct? Hát valószínűleg nagyon sok pénzbe kerül a tanárokat újra képezni. Képezni, lehet. Hogy ezt igazán megcsinálni, az úgy kellene, hogy minden tanárt elejétől végig meg újra megtanítani. És hát ez nem volt praktikus dolog. De fegyverekért mindig lesz pénz. Arra mindig van pénz, igen. Hát reméljük, a pedagógiával is vannak ilyen divatok. Kicsit elmúlik, aztán újra kezdődik. Igen. Mi lesz a következő divat? Előbb-utóbb csak rájönnek, hogy mégiscsak a gyereknek szeretnie kell ezt csinálni, és meg kell értenie, gondolkodnia kell. Pont az, amit te szoktál mondani. Igen, az a lényege, hogy